Sziasztok! Az egyik kedvenc versenypályám a Matyéri vezőspálya. Valóban versenypálya oldalán forgathatunk ma. Ez egy rendhagyó alkalom, tegnap ért véget az OHCB, az Országos Horgász Csapatbajnokság, és megkértem a pálya vezetőjét, hogy egy film erejéig hadd legyetek ti is részesei ennek a feletetett pályán történő izgalmas horgászatnak. A mai nap nem titkolt célja a partközeli, rövid rakósbotos horgászat népszerűsítése. Az egyik kedvenc horgászmódszerem, és most már mindenki számára elérhetővé vált az utóbbi pár évben. Szeretném megmutatni, hogy én miért imádom. ...2017 áprilisa óta, mióta piacon vannak a részeretetőanyagok, a Panettone Carp neve egybefort a Matyéri evezőspályával. Eszem ágában sincs mást keverni ehhez a horgászathoz. 2 kilót hoztam magammal, de csak egyet keverek be. Ennek az hogy egyedül vagyok, nem kell konkurencia ellen etetnem, és bőven elég az alapozásnál betenni a kaját, később majd kukoricával fogom pótolni. Ennek ellenére lőtávolban hagyom a második zacskót is. Kevés vizet igényel a Panettone, kb. 3 decit, az úgy néz ki, hogy 1, 2, 3. Persze ez itt teljesen pontatlan, de a végső mennyiséget úgysem vízzel fogom beállítani, hanem a szintén Panettone illatú részeraktivátorral. Az első adag vízzel egy ilyen közepesen ragadós cuccot kapok, és ezt küldöm meg ezzel a Panettone aktivátorral. Nem kell bele sok, én olyan 4-5 kilót használok egy teli dobozzal, ennek megfelelően csak egy 5-ödét nyomtam rá körülbelül. Amíg a kaja felszívja a hozzáadott nedvességet, addig előkészítem ezt a kis kukoricát, egy vödörrel hoztam. Ez a kulcsa a partközeli rakósbotos horgászatnak a Matyéri evezőspályán. Nem azért, mert jobban szeretné a hal, mint az etetőanyagot, hanem azért, mert ez jobban ott marad a rézsűn, nem mosódnak le a szemcsék, és a folyamatos dobással, a hanggal is ingereljük őket, de erről majd még később. Én leszoktam mosni a kukoricáról ezt a tartósítószert, amiben ázik, vagy nem tudom mi ez, csak egy kicsit átmosigálom, nem tart csokból, 2 részletben meg is tudom oldani ezt a 10-12 dobozt. Ha ezzel meg vagyunk, érdemes egy picit feltölteni vízzel. Csak annyira, hogy körülbelül 2/3-ig ellepje a kukoricát. Én szeretem, hogyha a tetején marad egy kis rész szárazon, majd elmondom, hogy miért. Amint azt említettem, a kaja jó részét már az elején be fogom alapozni, gyakorlatilag az egészet. Ehhez teszek 2-3 marék kukoricát, majd további kukoricákat fogok mögé szórni, de az nem baj, hogyha az etetőanyagban is talál a hal kukoricát. A viszonylag meredek lejtő miatt egykezes gombócokat gyúrok, és a túlnedvesített kaját így óvatosan csak meglapogatom gyakorlatilag. Nyomás nélkül próbálom ezeket a gombócokat formára alakítani. Ennek az oldódásban van nagy szerepe, ugyanis ha ezt csak így bedobom magam elé a vízbe, akkor jól nyomon követhető, milyen gyorsan és egy pontban oldódnak a gombócok.
Az alapozó gombócokat egy jó méterrel rövidebbre fogom dobni, mint ahol majd horgászni szeretnék. Ennek kizárólag a lejtés az oka, meg az a tény, hogy a kajába belefürdő, később megakasztott halak, amikor megriadnak, rendszeresen szétverik a gombócokat, a földön fekvő kaja szemcséi szépen lassan mosódnak majd lefelé. A gombócok után pedig 2 marék kukoricát szórok még, szigorúan a horgászandó területre. Igyekszem azért úgy szórni, hogy ne nagyon menjen túl, tehát nagyjából az úszóig hújjanak a szemek. Ez így jó is. Több mint 2 kilométer hosszú ez az evezős pálya, hiszen 2 kilométer belőle csak a mért rész. És van vagy 150 méter széles, plusz ott van a túloldalon a másik rész, ahol a féderes filmet forgattuk legutóbb. És ez mind úgy tele van hallal, hogy az ember ide lejön, és egy 8 méteres rakósbottal ezt műveli. Tehát amellett, hogy egy nemzetközi hírű, nemzetközi licenszel is rendelkező kajak, kenu, evezős pálya, a horgászversenypályák között is egyedülálló. Nagy szerencsénk nekünk, magyar versenyzőknek, hogy akár évi 10-12 úszós, illetve féder versenyen is részt vehetünk itt. Mint minden alkalommal most is szeretnék pár szót szólni a felszerelésről. A bot nem más, mint a Power Carp 8 méteres, ami mindmáig felfoghatatlan 40 000 forintos árával 2 topszettel kerül forgalomba, és tökéletesen kiszolgálja ezt a horgászatot. Ezt is, mert a keszegezést, a kárászozást és egészen az ennél sokkal durvább nagypontyos horgászatot is. 2 topszettel készültem, az egyik, ami most bent van, ez a fehér hidrogumis, nem engedi, hogy végigmondjam, mert élőben fogom megmutatni nektek. Szóval egy fehér hidrogumival szerelt 17-es főzsinórú 0,6-os belső szálvezetésű úszót tartalmazó cucc, amelyen egy 15-ös vastagságú előkén egy Gamakatsu 2260 A1 hard horog található. Ez a legklasszikusabb folyóvízi horgom egyébként, de pontyozni is szeretem, hogyha kukoricával horgászom, mert az öblébe szépen el tudom rejteni az egész szem kukoricát. A fehér hidro önmagában nagyon kevés lenne ehhez a horgászathoz, hiszen a halak erejük teljében vannak, viszont ezzel, hogy le tudom fejteni az oldal kivezetésnél a szükséges, vagy inkább felesleges gumimennyiséget, így pikpak meg tudom szákolni ezeket a kisebb-nagyobb pontyokat. A másik szerelék elsősorban a gumiban különbözik, hiszen az úszóméret jelen 0,6-os úszóhoz képest csak egy kicsivel nagyobb 1 grammos. Az olmozás nagyjából ugyanaz, a zsinórvastagság itt is 17-es, amiben igazán különbözik a 2 cucc egymástól az a horog. A fekete hidron egy nagyon vastag húsú, szakál nélküli, igazi brutális tubertini versenyhorgot használok.
partközeli rakósbotos horgászat egyik legkardinálisabb pontja, hogy megértsük, hogyan rendeződnek el a halak a lejtőn. Egy vízszintes placon ez viszonylag egyszerű, ha van áramlás, akkor annak megfelelően jobbra vagy balra találjuk inkább a halakat az etetéshez képest, de a lejtő kicsit komplikáltabb. Megmutatom, milyen fenékmérést végeztem a peca elején. A bothoz ugye 8 méter, ezt szeretem teliben kihasználni, és ott még bőségesen lejt a plac, úgyhogy oda kimértem az úszómat úgy, hogy lent legyen egy 10 centi. Amint azt láthatjátok, a testen kívül még egy 6-8 centinyi szár van lent, és ahogy jövök közelebb, kialakul egy kép előttünk arról, hogy milyen meredekségű ez a lejtő. 60-70 centivel közelebb már a teljes úszószár kint van, és egy további 40-50 centivel pedig már az úszószár alatti rész is látszik. Ez azt jelenti, hogy látványosan megmutassam a végeredményt. Ez azt jelenti, hogy körülbelül egy ilyen nyíltagnyi hosszon nagyságrendileg 15 centit lejtett a meder. Én ebbe a világos szürke részbe etetem az etetőanyagot, a kukoricát erre a középső részre szórom, ami értelemszerűen keveredik a lemosódó morzsákkal, a horgot pedig valóban ide teszem, hiszen a halak szemből érkeznek, és azt szeretném, hogy az én horgom legyen az első, amivel találkoznak. Egy ilyen rézsűn történő horgászatnál a legfontosabb az, hogy az, amit dobunk, az soha ne érje el azt a pontot, ahova horgászunk. Mivel kukoricával horgászunk és kukoricával is etetek, joggal merülhet fel a kérdés, hogy miért pont a horgomat vegye fel a hal. Erre az egyik választ már megadtuk a lejtő elemzésekor, hiszen a halak szemből érkeznek és azt találják meg először. Vannak viszont halak, amik már jó ideje ott vannak az etetésen, nekem pedig az a dolgom, hogy a szájukba juttassam a horgot. Ehhez fizikai segítséget is tudunk alkalmazni, nevezetesen kikönnyítjük a kukoricát, hiszen amikor szívja a fenéken talált magakat, akkor nem mindegy, hogy a horgunk az első vagy az utolsó lesz, ami elindul a szája felé. Erre is van megoldás, egy nagyon egyszerű trükköt mutatnék nektek. A fenéken fekvő kukoricák közül kiveszek tetszőlegesen 3 szemet, amik ugye süllyednek, azért vannak a fenéken, és elkezdem őket óvatosan ropogtatni úgy, hogy látszólag semmi ne jöjjön ki belőlük, csak a nedvesség. Egy kicsit megtöröm a formájukat, visszateszem, és lám úsznak a tetején. Ezt meg lehet csinálni 10 szemmel, 8-szor pop-upot kapunk, az a nagy az éppen elsüllyedt, de a jellemző az, hogy ki tudok készíteni magamnak néhány olyan szemet, amik utána a víz tetején úsznak. Ha viszont horogra tűzöm ezeket az úszó szemeket, akkor már fenéken maradnak, de lényegesen könnyebbek, mint a többi, és könnyebben tudja felszívni a hal. Karikakeszeg.
előző hal egy karikakeszeg volt, ez pedig egy dévér, ami beülőben elkapta. Nem csak pontyok vannak Matyéren, hanem híresen öreg, nagyméretű kárászok is, és az utóbbi pár évben ilyen szép keszegekkel is találkozhatunk. De ezeket a szép fehér halakat nem rakom össze a pontyokkal, hadd menjenek szabadon. A folyamatos etetés hatására egy karikakeszeg, 2-3 dévér, utána már egy kárász is jött, és én bizony pontyot szeretnék fogni ebben a rendelkezésemre álló pár órában, úgyhogy a kukorica helyett valami keményebb csagyra váltok. Ehhez először horgot kell cserélnem, ezt megmutatom közelről, hogy mi a lényeg. Ugyanezt a szakál nélküli Tubertini horgot fogom használni, csak tegnap este egy pár elők erejéig tettem rájuk csalitüskét. És erre a csalitüskére bizony már bármit feltehetünk. Nem gond az, hogy rakósbot van a kezünkben, és nem pedig féder. Úgyhogy hoztam magammal a Ceria Walter wafterekből, azért az le fogja szelektálni a fehér halat. Ennek a 10 millis narancsos wafternek a mérete körülbelül ugyanakkora, mint egy nagyobb szem kukoricáé. Viszont mivel a kukoricát szórom folyamatosan, minden hal arra mozdul rá, pláne a vízközti halak, keszegek, kárászok már lehullóban követik a horgot, ezt pedig nem fogják követni, le tudom fektetni az aljára. Ugye a tüskét még úgy, ahogy megemeli a wafter, de a horgot már nem, és stabilan egy helyen tudom tartani, nem mozgatom a botot, és megvárom vele a pontyot. Hoztam magammal többfélét is, a narancsos mellett itt van az ananászos, rikító sárga, neon zöldbe hajló színű, és itt van az epres, ami az én speciál kedvencem. Valamiért ezt a rózsaszínt nagyon eszi a hal metodozásnál, de nem fogja megvetni rakósbotnál sem. Azért fontos ez a pár szín, mert a kukoricához nyilván ez hasonlít legjobban, és nem biztos, hogy jó, ha hasonlít. Jelen esetben akkor van esélyünk arra, hogy a csalizott horgunk megvárja a nagyobb halat, hogyha annak színe a lehető legjobban különbözik a kukoricájétól. Sokkal tovább kellett várnom a kapásra, mint a kukoricával, és ez teljesen normális, hiszen a sok keszegféle kárász, esetleg törpe, ami nyalogatná a sárga csemege kukoricát, az most távol maradt. Így legalább 3 percig tartott, mire megette. Sajnos nekünk mind az úszós, mind pedig a féder versenyszabályunk tiltja a csalitüske használatát, a peletekről nem is beszélve. De a mindennapi, nevezzük konyhai horgászat folyamán nincsenek ilyen szabályok, úgyhogy bátran bíztatlak mindannyiótokat arra, hogy akár rakósbottal, akár féderbottal használjatok olyan nagyobb méretű, jól prezentálható, lebegő vagy süllyedő csalikat, amik helyettesíthetik a kukoricát, hogyha zavar a sok kis hal. Ez volt a narancsos wafter, most felteszem a kedvencemet, az eprest, amelynek a színe inkább valami rágógumihoz hasonló, de így viszont sokkal jobban látszik.
Ennyi volt mára, remélem ti is kedvet kaptatok egy rövidbotos rakózáshoz. Annyiba kerül, mint egy féderbot, de az élmény szerintem sokkal nagyobb. Hogyha olyan a hely, hogy kiáll a hal a part közelébe, a félkilós, kilós halak is nagy örömet tudnak szerezni egyszeri horgásznak. Én mára elköszönök, találkozunk a következő részben. Sziasztok!